Ha egy pompás marhalábszárhoz némi citromot is adunk, már is savanyú vetrecét kapunk. Igen, jól értetted, a neve savanyú vetrece. Írd meg kommentben, ha tudod, mi az a vetrece, a többit mutatom én. A füstölt szalonna zsírját kisütöm és felcsíkozott marhalábszárat pirítok rajta. Jön a vöröshagyma, a fokhagyma, majd só, bors, fűszerpaprika és száraz fehérbor. Beledobok babérlevelet, felöntöm zöldségalaplévet és fedő alatt párolom. Amikor a hús megpuhult, zsírjára pirítom, majd vízzel felengedem. A tejfölhöz lisztet, mustárt, citromhéjat teszek, majd behavarom vele az ételt, és jól kiforralom. Végül citromlevet csorgatok bele, és tűzforró galuskával tálalom.